Csácsomi csörtészt a csokoládé és traktorkerék, sziasztok srácok, üdv a csatornán, Keeper jelentkezik egy Farming Simulator 19-es videóval. Itt éppen heverészek a potkocsin, kaptam egy levelet, képzeljétek a TSZ elnöktől, hogy a volt TSZ elnöktől, hogy vannak itt meg gépek, nézzek körül arra valamerre a TMK mögött, mert igazából nem néztem meg jól rendesen. Ja, meg elvitték azt a marha nagy kaszát, ugye kihívtam a mezőgépet, azt mondta, hogy az nem kell nekem, sajnálom. Úgyhogy körülnézzük egy picit, jó srácok, elmegyünk arra hátrafele, várjátok, menjünk egy traktorra, mert akkor már ne gyalogoljuk, és tényleg megnézzük, hogy akkor miről beszélt be az utolsó levélben még a TSZ elnökünk. Elmegyünk arra hátra, aztán megnézzük. Kicsit gondolkoztam rajta, hogy változtatunk egy picit a játék stratégián, amit én képviselek, mivel nagyon túl sok, gyakorlatilag most már a hülyeség az így a munkarovására megy szó szerint. Szokták ezt mondani, ugye, de tényleg most már itt a szórakozás a munkarovására megy, és szeretnék egy kicsit azzal is foglalkozni, hogy dolgozok is, és nem csak azzal foglalkozok, hogy gyökörkörök. Szeretném a TSZ-t felvirágoztatni, szeretném azt csinálni, hogy ne el kelljen adnom a gépeimet, mert sörbe fog menni, hanem tényleg egy kicsit haladjunk a munkával, csináljuk normálisan, és mi az a kék ott? Állj meg! Nem állj meg. Gyerekek, turbós verde, oda nézzetek, ott van a turbó. A turbo feltöltő, ugye? Az, hát hogy ne lenne az. Ott a csiga, gyerekek, akkora, mint a fejed. Na. Várjál, mi van itt? Mi van itt, gyerekek? Várjál már. De rohadt nehéz ez a szar. Mi a szar ez, gyerekek? Hát nem hiszem el, hogy itt a bodorba várják, próbálok kivinni. Basszus, elestem. Ebben a csincsába basszus, nem lehet normálisan közlekedni. Várjál már. Meguggolunk. Azt mondják, hogy úgy kell emelni, hogy közben meguggolsz. Jó. Azt a betyár úristen. Mi volt ez, gyerekek? Itt egy kasza. Jó van, itt egy kasza. Még szerencse, akkor a kasza. A kasza Tibi. Itt van a kasza, jó van. Bevárja meg, mi az a kék itt. Ajaj, gyerekek. Rosda Marja nem rá gyerek. Én magyar gyerek vagyok. Mi ez a gyifa? Gyifa, és ráadásul egy ilyen... Várjátok, kihozom, én elindulsz? Indulj! Jó van. Megpróbálok kijárni, mert óvatosan, mert ez be van itt már ivódva a körbe, gyerekek. Úgy, gyere. Jó van, álljunk majd. Na nézzük. Igen, a rozsda az még egybe tartja a kicsikét. Spaniferek, szuper. Ahogy látom, ez gyakorlatilag egy ilyen ellesifa. Meg van csinálva ugye a jármű szállításra. Ami álljál meg egy pillanatra, nekünk pontosan jó lesz, mivel nem van még a kombány, tudjátok, megvettük a Porsche-t, csak nem van a boltnál. Úgyhogy lehet, hogy le kéne viharozni vele és felhozni vele? Mit szólnátok egy ilyenhez? Hát igen, mindenképp fel kell hozni a kombányt, és akkor mégse saját lábán kellene felhozni, hanem ugye lehet, nem? Lehet ezzel az ifával, úgyhogy szerintem neki is ugrok, gyerekek, itt ennek a projektnek. Talán kijön innen? Jó van, oké. Okay. Jó, egy traktort hagyom most egyelőre, legyen az a projekt, hogy akkor hozzuk fel a kombányt, mert arra mindenképpen szükségünk van. Minél gyorsabban megpróbálok lejutni akkor a izével. Úgyhogy ki kéne keverednem innen valahogy, jaj. Akkora egy izé, akkora dzsumbúj van ebben a izébe, gyerekek. Ja, meg izé, műtrágyát, vetőmagot és permetszert, azt kellene felhozni, meg meszet kellene felhozni ide. Úgyhogy az valószínű, hogy portkocsival levegyünk, és akkor hozunk fel. Vagy pedig valamivel ládákat. Azt hiszem, hogy várjál már. Igen, ezen ne is tudjuk kötni a rakományunkat, ami nekünk az tök jó lenne. Jó, oké, veressük, gyerekek, nyomunk neki egy kis sebességet. Egyébként azt akartam múltkor mondani tippnek, hogyha esetleg nem pedállal játszasz, és ugye nem úgy akarsz játszani, hogy a billentyűvel próbálod beállítani magadnak a gázt, akkor csináld azt, hogy bekapcsolod a tempomatot, és az 1-es-2, a 3-as gombbal ugye bekapcsolod a tempomatot, és az 1-es-2-es gombbal, mint egy kézigázzal tudod állítani egy normális gázhasználatot, és nem arról fog szólni az egész, hogy megállás nélkül beszed el a kezed, meg a ugye a W-ről, hanem
hanem egy normál sebességet tudsz így kialakítani magadnak. Jó a gyerekek, csak azt nem tudom, mit pörög ennyire 2000, majdnem 2500-at a... És itt többet 2100-at pörög az IFA-nak a motorja. Ez itt fékezzük, már meg. Jó. Oké, megpróbálok minél hamarabb azért lejutni. És akkor megpróbáljuk elhozni, jó? Megpróbáljuk elhozni a kombájnunkat. Van egy Porsche itt, nem tudom pontosan hányas. Ez 12? Kövezzetek meg, ha nem. Azt meg kellene próbálni elhozni. Itt egy kicsit kigyorsítok, látom hosszú egyenes. Mondjuk egy... 89-re állítottam a tempomatot, hát amire kigyorsul arra szerintem még lesz az egyenesnek, úgyhogy ezt így nem fogjuk kihasználni. Hát állítsuk be egy olyan 6 falra szerintem. Oké, tehát akkor így eldöcögünk, így is 54, mert igazából IFA legendásan nem nagyon szereti az emelkerőket szegény. Nem is tudom hány ezres motorja van, de végse szereti ugye. Múltkor az Zillről olvastam egy hosszabb cikket, az Zill 130-asról, az nagyon durva, ugye tudjátok a kék-fehér, hogy ő benne is egy benzines V8-as motor volt, ami egy ilyen cirka 30-at zabált 100 km-en, jó esetben, és viszont tényleg egy V8-as volt benne. És az volt benne nagyon durva, hogy ugye szinte minden elment, most ugye nem az IFA-ról, hanem az erről beszélek a Zillről, és tényleg ilyen 70-es oktán számú benzinnel elközlekedett meg, gyakorlatilag amit öntöttél bele, azzal így ment. Ez a V8-as, és nem volt egy olyan nagyon erős V8-as, mármint azokhoz képest ugye most már így, ha azt meghal ugye a modern világban, hogy V8-as, akkor ilyen sok száz lóerőre gondolsz, hát nem, hanem ez egy ilyen, hiszem egy 150, 140 vagy 150 lóerős V8-as volt. Hát ahhoz képest azért abban a világban ez nem volt egy rossz döntés, ezt így megcsinálni, létrehozni és így működtetni. Jó, nem megyünk gyerekek, megpróbáljuk felcűhölni erre, ugye hát mint a vágóasztalt, mint az egész sidemind, ugye a Porsche kombájnunkat. Hopp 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 hopp, álljál meg keeper, álljál meg. Nézzétek az üzemanyag szintünket. Jó, hogy megláttam ezt a benzinkutat, szerintem nem nagyon jutottunk volna sehova itt, srácok. Ez igen, azért a balra kanyarodni táblakim van, akkor hogy megyek be oda? Megyek, ezt megfordulok valahol? Nem. Én nem érdekel, de itt én be fogok menni. Szerintem befordulunk, megtankolunk, mert itt bajok vannak gyerekek. Bajok nem kicsik. És akkor külső nézetben szeretnék tankolni. Nagyon izé jellegzetes. Oké. Na jó, onnan meg majd kigalapálják. Ó, pont a rendőrautó elé kijöttem. Jó, haver, ne szórakozzál most. Ugye ismeritek ezt jobbról, jó? Balról meg majd kigalapálják. Oké. Veressük gyerekek, Veresegyházára megyünk a kombányért. Levisszük a TS-be a kombányt, utána egy dolgot kellene csinálni, lehet egy kis nagyon gyors... Ja, hogyha a kombányt levittük, akkor utána lehet, hogy egy olyat még működtetnem kellene, vagy még működni kellene, hogy kellene csinálni egy izét, hogy az anyagokat, vetőmagot, ilyeneket elhozom. Ez most nagyon olyannak tűnik, mint egy parkoló nekem, de nem az, ugye? Hoppá, kiskabinos. Mi volt az? 80-as? Az első kerekét láttam, hogy izé volt, hosszanti borázdák voltak, nem a tipikus penyőmintás gumi volt, ezek szerint izé lehetett, nem összkerék meghajtású, ugye? Ezt így gondolom, mindenki vágja. Itt tehát akkor vagy 50-es, vagy 80-as, és kiskabinos lehetett. Ránézésre, gyerekek, azt sem tudom, hol vagyok hallod. De itt várj, itt minden, valahol jobbra kéne fordulni, de hol? De ott. Egy örület egyébként, hogy ez a bolt, ez ilyen szinten el van dugva, viszont nem akarom, úgyhogy tudom, lehet, hogy visszaugratom az ezeket a telephelyemre, beugratogatom a dolgokat, de az meg olyan snasz. Na itt, húzassuk ki, már menjünk egy kicsit gyorsolva, ne szórakozzatok. Nem a városon keresztül kellene majd hozni az kombányt, mert szerintem nagyon hatalmas, és lehet, hogy el fogok adni mindenhol. Próbálkozunk vele.
Hosszú sínek. Elfelejtettem. Énekelni akartam, de szerintem mindenki jobban járt, hogy nem. Egész jól bevettem ezt a kanyarba, ahol itt van egyébként ugye a bolt. Itt van velem szembe talán, csak itt nincs bejárata, hanem ugye meg kell kerülnem. Jobbra elmegyünk itt, és akkor utána bal kanyar, és utána megint egy bal kanyar. És ott lesz a bejárata. Igen, ez a bolt egyébként, csak itt hátul nem lehet bemenni. Kicsit túlva bonyolítva ez a map, mármint hogy nem kicsi. Hát nem a mapban túlva bonyolítva, hanem gyakorlatilag ilyen bonyolultak egy úthálózat ugye a világba. Na itt valahol be kéne láthatnom. Ugye, itt lassan megtalálom egyébként ezeket a dolgokat. És ugye nem az szembe a bolt, hanem erre még itt el kell jönni. És igen, ott van a forsítünk, amit megrendeltünk a mezőgéptől. És igen, hát ez nem lesz egyszerű, nem tudom, hogy ez hogy fog felférni rá, mert nem kicsi. Picit fordulunk. Igen, így, és akkor lenyitom a platókat, vagyis a feljáró rampákat. Jó. Na hát ez gyerekek, ez nem tudom tényleg, hogy fog felmenni. És azon gondolkodok, szembe vagy háttal. Menjünk ezzel fel, hát lehet, hogy szembe kellene, és akkor vágó azt, hogy szépen neki fekszik az ifára. Jó, megpróbálkozunk vele gyerekek. Fósít szállítás. Kicsit túlzásnak érzem egyébként ezt a forsütet ezen a zifán. Mármint így túlzásnak fogom érzem előre. Na viszont a felmenetelünk az brutálisan nehéz lesz. Várjátok, a tempomat ott minimum, mert egybe visszaveszem. És akkor nyomunk egy 3-es gombot, és akkor így. És akkor marhára kellene néznünk, hogy hol mennek a kerekek ugye. Épp, hogy elfér. Gyere. Itt megrugott, jó. Nem mond. Kicsit jobbra. Gyere. Hoppa! Nagyon lelóg, várja. Új, itt meg nem lóg le, várjatok, baj van. Aztán a gépet nem tudod nem tudod lekötni rajta, mennyi a bérlete? 2009, az muszáj lesz. Muszáj lesz gyerekek, mert nem fogok tudni, nem lesz jó az így, egy kicsit orrébb kell löknöm. Le fog esni? Nem. Többek fog kerülni nekünk ez a mulatság, mint 2009-tel. Higgyétek el. Bundás, hol vagy? Targoncáld el nekem, rüjjellem ezt a targoncát. Ajaj, erről beszéltem, láttatok? Hasa alá be kéne nyúlnom, egy picit... Aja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 j
még időben meg kell menteni a szituációt. Kellene. Kerék alá benyúlunk, jó? Próbáljuk, úgyhogy ne szúrjuk ki a gumit. Gyerekek, azért ez nem kis pálya. Hogy lapul a gumi? Feszolt. Nagyon jó.
Hogy lapul a gumit, mi? Nem akar. Hát most egy dolgot tehetünk, vagy imádkozunk. Hát igen, annyit tehetünk gyerekek, hogy imádkozunk. Álljál meg. Félgumi rajd van. Jó, srác, ezt ennyit tudok csinálni, félgumi rajd van. Ezt most mindenképpen ugye... 1906-ba került, meg kellett próbálnom, bocs. A belső rédet nem tudok menni, mert belugvágottuk. Úgyhogy picit HTB árjak, hát picit HTB próbálok. Nem van akadva, gyerekek. Jó, hát ez most még jobban ránkolta. Igen, belső rézőben nem tudok menni, plusz még nem tudom elfordítani teljesen hátra, akkor bajok lesznek. Na jó van, gyerekek. Hát próbálkozzunk! Ah, nem lesz egyszerű. Tempomat a bajtól először elindulunk nagyon lassan, megnézzük mi a szitu. Nem tudunk menni. Látom, hogy működünk. Én nem tudok belső rézetbe menni, mert ugye vágó azt a gyakorlatilag belerog a kabinba. Igen, egy kicsit megdől arra. Na, picit gyorsítunk. Ilyen nézetbe... Hát ilyen nagyon szar nézetbe tudom tolni csak. Gondolkozok, hogy balra kellene menni, ott is be tudunk valahol menni elvileg. Talán rövidebb lenne. És gyorsítok, 15 km per óra. Egy picit. Ha! Nem látok előre, az nagy baj. Egy MTZ volt, valaki meg folyamatosan ír Facebookon. Facebookon nagyon írnak. Nem tudom, merre kell menni. Elvileg jobbra kellene fordulnunk majd. Főútvonalon. Ifo megy a hegyre, gyerekek! Éppen szállít egy... Porsche-t. Gyorsítok. Emelkedő, hát attól félek még egy kicsit, hogy a nagyobb emelkedőn lehet, hogy hátra bukunk. Kicsit gyorsítok. 20 km per óra. Lukoil, gyerekek, itt is volt egy üzemanyag töltőállomás. Jó, menjünk. Mennyit teszik ez az ifa? Jó volt. Jó, köpi rendesen a füstöt. Ajjaj. Nem tudok arra nézni, mert ugye akkor így benne vagyok a szarba, úgyhogy ezt sajnálom. Szóval itt tudok vezetni. Jó, távolítok el, azt akkor látok előre magam elé. Elég soka. Még gyorsítsunk, nem? Csak nem lesz olyan nagy baj. 28-a gyerekek. Vágtatunk. A kerék meg úgy látom nem csúszott lejjebb, úgyhogy azzal jó vagyunk megint. Ha nagyon beleakadt a zifának a hátfalába, a kabin hátfalba vágó azt, akkor lecsatoljuk, azt le tudunk úgy jönni, úgyhogy nem lesz gond. Nehéz művelet. És nagyok a izék, nagyok a magasság különbségek. Észrevettétek ebbe a játékba, vagy itt ezen a mapon? Ajaj! 6 méter, jó, 6 méterbe belefértünk. Hát ezekre se lett volna, vagy jó lett volna figyelni, hogy egyáltalán el tudok jönni, nem?
Most arra jövök, amire még sose voltam, remélem, hogy azért, hogy működni fog. Azt a betyá a gyerekeket. Ifára felküldtem egy Porsche-t, tehát én állat. És jön ott egy, egy Zeal mögöttünk. Ja, Zeal V8. Az a baj ugye, hát ezek a V8-ak, ezek nem azok a V8-ak, mint egy Camaro-ban vannak, úgy képzeljétek el. Ez sokkal puritánabb, sokkal iszonyatosan lassú, sokkal lassabb fordulatszámon pörgő V8-ak. Ezek nem arra lettek kifejlesztve, hogy ilyen extrém erőt fejtsenek ki, hanem arra, hogy sokáig, hogy sokáig ugye bírják. Ne dögöljenek meg pikpak. Igen, elég kerülősre mondjuk, nem? De mondjuk ez meg kiesik legalább, elég jó az az út. Ilyen utakat utálok sötétbe vezetni. Amikor főleg nagyobb forgalom, általában az ember úgy van ugye, hogy ha sötétbe vezet, akkor az út szélén lévő, jobb szélén lévő csikot szokta figyelni. Akkor jönnek szembe, ugye amikor vakítanak, akkor arra koncentrálsz. Hát az szörnyű, amikor ilyen úton vagy és nincsen csík. Meg főleg, hogyha... vannak nagyon rossz helyzetek. Gyerekek, fogalmam sincs, véletlenül nem jöttem ezzel az úton. Remélem, hogy jó lesz nekünk ez. Nem tudok előre nézni, azt mindig ilyen meglepetések vannak, mint például ez a emelkedő volt. Jó, nem csúszik lejjebb a gép, úgyhogy jó. Kicsit csálén áll, de nem baj. Ez milyen jó tartja a követési távolságot az. Ja, az nem egy Zeal, ez ott is messzekevertem, az egy gaz, ugye? Ez ott is írta valaki, hogy ugye nem Zeal, hanem gaz. Basszus, várjatok, nekem el kéne mennem majd balra, földút lesz balra. De hát azt nem tudom, hogy azt hogy fogom megoldani, kicsit lassítson. Még jobban. Nem ez, hanem a földút, követ utána jön elvileg egy földút. Áj, most látom, hogy ez itt bedurvul. Most látom, hogy itt problémás lesz ez a hely. Hát ott nézzük egy 9-est is közben. 8. Hossz a petyár! Fel fogom burítani az ifát, de figyelj, vigyeljünk a részletekre itt. És át kell kellnem egy folyón, ott nem lesz hit, figyeld meg. Hogy ez mi? Ez a hely. Nézd már meg. Ezek mik ezek a helyek? Ide lehet valamit... Mondjuk lehetne építeni, hogy a például. Azt látnád ezt... magadnak. Hát igen, itt óvatosan kell. Bocs gyerekek, de itt... Na jó, földes úton visznek egy ízét, egy Porsche-t. 5, 14-es, én meg ott 15-et mondtam. Ja, kicsit komolyabban, mármint nem akarok komoly lenni, nem leszek sok olyan komoly, hogy... Na akkor gyerekek, most elkezdjük a gazdálkodást, hanem... Jaj, lefele rosszabb, úgyhogy ott... Szépen okosan gyerekek. Valamban nem látok el, arra nem tudok ellátni előre. Na, így talán. Három tempomaton megyünk, és négyen megyünk lefele a lejtőn. Tudod, mit tudjátok, mit jelent? Csúszol. Így van, René. Kicsit adjunk neki, mert itt látom, hogy szépen lehet menni. Megy szépen. Hopp. Ez tök szar, hogy nem látsz. Nem tudsz belső nézetezni, meg semmi. Még előre se látsz. Bocsi, érte tényleg. És itt át fogunk elni egy folyón elvileg. Hogy nehogy jól érezzed magad, Keeper, hogy még... Még egy kicsit gyorsítunk, most itt egész jó terep. Kicsit lassítunk, kicsit gyorsítunk. Itt szépen, nagyon szépen tudod szabályozni a tempomatot, használd, de úgy érdemes használni, hogy nem az, hogy beállítod és rákapcsolsz, hanem így folyamatosan, érted?
Mint egy, úgy képzeled, mint egy kézigázt. Aha, lejjebb csúszott a kombány. Ó, bazd meg, van hit. Van hit, jó van. Jó ez, szép hit. Azt hittem nincsen. És gyorsítunk, itt mehetünk. És akkor itt megint... Jobbra. Balra. Hé, hey, homok, hallod? És azt állítom, hogy ez felszedhető homok, felpakolható. Annyit valaki mondjon meg, hogyha néz itt a videót és úgy vágja az oroszt, hogy mondja meg már, vagy küldjön el, fényképez, nyomjon egy screenshotot ebből a térképből itt, és mutass, amikor oda vannak írva, azt fordítsa már le nekem. Jó, majd mutatok a végén nagyobbat is, hogy jobban lásd. Na, itt el kell venni erre. Na, jó van, gyerekek. Küzd az ifa, megy az ifa föl a hegyre. Na, egyre csalibb rá, de talán nem esik le. Még azt hiányozna. Még rá kéne néznem, hogy hova kell mennem. Hú, de rohadt messze vagyunk még, gyereke! Ezt a begyáró isteni. Na. Nem messze vagyunk. Nem vagyok boldog. Hát itt egyenesen szerintem majdnem van egyenesen az út. Balra kicsit, és akkor lesz. Bocs, hogy tényleg így tudom végignézni, de ez nem az enyiben. És akkor ott beérünk, ugye átmegyünk a városba, vagyis a faluba, és akkor ott már megtaláljuk a tiesztelepet. Hát gyerekek, ez tiszta ízé, tiszta vidék környezet. Före döntem. Na már a trafóház van, akkor már jó jel. Az ünn mögött. Oszta! Júj! Levegőbe kerekek, meg ilyen apróságok, nem éne. Elvileg elértük az oszlot. Kicsit balra vegyük, és akkor szembe. Hát ez nem, na most ez jó, jó kösz. Szembe elvileg lesz egy, még egy út. Ez nem is földes már, nagyon jó. Megjött Tattor. Meg mi meg... Van baj. Tempomat. Haj, emelkedő. Ja, már tudom, hol vagyok. Na, tudom, hol vagyok. Megy ez? Nem fogom tudni megigazítani, hiába is akarnám, úgyhogy ez most így marad. Egyébként van ellen ilyet spaniferek, de nem kötik le. Van spanifer, gondolom lehet írtátok is már ellen legyomom, de nem, ugye nem. Járművet nem köt le, de más cuccokat ugye leköt. Bálát lehetne oldani ezzel, mindenféle jó. Egyébként ez mindenre jó, nagyon jó, meg jó, hogy fel lehet rá járni. Uha, itt akkor balra kellene mennünk, ugye? Tehát lesz egy betonolt balra. Ja, hát igen, azt követjük. Kicsit gyorsítok, mert ugye mégiscsak a spatos úton vagyunk. Nem tököljünk annyi, hát 20-szal csak végig tudunk gangolni. Sőt, szerintem egy 30-at teszek neki. Ó, gyerekek, szerintem lassan megérkezünk. Valahogy lekiszkáljuk ezt a Porsche-t. Még jó, hogy észrevettem, hogy üzemanyag hiányunk van. Na, hogy a francba. Ilyen is van. Én tudom, hogy ilyen van, de úgy értem, hogy így... Hát ott rohadt már ki tudja mióta az a... Itt van, nem igaz? Jó, hogy volt benn valami. Megérkezünk. Ugye még szembe kell mennünk most. Ez itt egy elágazás. Hát, sorry tényleg, hogy így tudok csak. Ilyen nézetbe tudjuk csak ez végig küldeni. Nagyon messze van a bolt. Nagyon messze van a bolt. De én meg azt nem utálom, hogy visszaugratás, meg ilyen hülyeségek. Ezt nem tudom. Egyelőre abszolút nem akarok ilyeneket, ilyen trükkökhez folyamodni. Na várjál, és akkor... Még meg is jöttünk. Megjöttünk gyerekek a TS-be. Ajajajó.
Na, srácok. Álljunk meg valahol. Azt a betyárul is teledet hallod. Ez azért nem volt egyszerű. Várjál, leakasztom, vagy legyítom a hátulját. Na gyerekek, szálljunk meg kombányba? Van egy olyan ötletem, hogy ezt... Meg kell kapcsolva vágóasztalt, ez van gyerekek. Ó, oh, jó van, ez leesett ugye, erőre. Ó, oh, oh, jó lesz, ez ugrik, mint a hortilov a gyerekek. Nagyon tuti, nagyon tuti. Zipával odégyárak, felhajtom ezt a cuccot. Na, az ipára felveszem a vágóasztalt, hallod-e? Ezt ide be is rakom. Nekik ilyen helikopter nézetbe játsszuk már ezt a játékot. Ne? Jó. Oké, gyerekek, szuper. Oké. Félreállok vele, ott lesz a helye. Ja, még a izét, a kaszát azt akkor ide hozzuk. Itt lehet, hogy majd lekaszálom, kicsit rendet rakok, ne legyen ilyen nagy dzsúboly. Ott például, itt azt a részt, ahol vannak azok a gépek, ott kivagdolnám, akkor lehetne ott tárolni eszközöket, ugye. Nem, menjünk vissza akkor a izéjel. Kaszát kipróbáljuk, működik-e egyáltalán még, mert ugye franc tudja. Aj, de mekkora kosz van itt, de utálom. Hol vagyunk? Mivel jöttünk érte? MTZ-vel? Nem. Az Ursusszal. Meg fogja bírni, megnézzük. Jó, akkor belső nézet. Gondolom már mondjátok, hogy akkor legalább most belső nézet ez egy kicsit. Ne. Na, ez jó gyerekek, ez jó. Még az Ursusra se nagy, akkor az MTZ-re egy nagyon patent kis füzé lesz. Nagyon patent cucc lesz. Az Ursusra egy kicsit nagy, de egy MTZ-re arra tök jó lesz. Trafóház. Na figyeljetek, a következő részben írjátok meg, hogy mit csináljunk. Én, amit így javasolnék. Az, hogy csináljuk azt, hogy ne takarítsunk, hanem kezdjünk el dolgozni. Például az ugye, hogy kellenek, hogy tudjunk normálisan dolgozni. Miért? Engedtem, mielőtt lekapcsolom, ne zuhanyjon akkor hát. Mielőtt elkezdünk dolgozni, kellenének ugye különböző dolgok. Például kellene méz, kellene mindenféle. Várjatok! Küldtetek nekünk még valamit, amit mindenképp meg akarok mutatni. A vetőgépet, egy olyan vetőgépet, ezt az Astra ST 3.6-át, és ez olyan, hogy ebből gyakorlatilag akárhányat összefűzhetsz. Alapban ugye, itt van, hogy mennyi, 3,6 méter, de ugye megé tudsz kötni még egy ilyet, és akkor utána azzal így tudod így bővíteni ki oldalra. Ugye még egyet, és ilyen V-alakban, hogy akármennyit össze tudsz kötni, de ugye egyet mindenképp ugye kéne vennünk. Ezt meg is vásárolom, és akkor csinálhatnánk egy olyat, hogy az ifával elmennénk, és akkor targonccal felraknánk középre a vetőt, aztán körbe raknánk dobozokkal, ezt ugye le tudjuk spaniferezni, és akkor azt haza tudnánk hozni. Sőt, még azon gondolkozok, igen. Azon gondolkozok, hogy lehetne egy olyat is kitalálni. És ezt így nyitom le. Itt kiszállnék. Akkor még oda is tudnék pakolni, bár azok lehet, hogy már nem lennének lefixálva. Na mindegy, ezt ajánlom, hogy ezt csináljuk. És akkor valaki, aki vágja ezt a dolgot, ezeket az angol, orosz kifejezéseket, mert ugye fontos lesz, hogy hova tudok mit vinni, azok kell érdekelnének engem. Itt megmutatom, itt ezek. És akkor itt fönn meg ezek.
hogy ezek hogy vannak, hogy mik ezek, jó? Ezt, hogyha esetleg valaki le tudná fordítani, nekem azt megköszönném, és mondjuk leírná, hogy melyik, micsoda. Na, jók legyetek, csácsom egy sötészta. Az alja, és néhány kereke. A hegyi út széles, az ifa meg szétes. Ikarusz a kaszni, a taurusz a gumia. Ha-ha, de megy ez az ifa.